És ha minden igaz, élőadásban vagyok. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games. Köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 12. részénél Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Na, szóval, végre újra itt, új hét, új élőadás. Végre valahára, hogy folytathatom ezt a végigjátszást, és ugye az előző rész végén arról beszélgettünk, hogy rettentő nagy államháztartás hiányunk van, tehát nagyjából a GDP-nk hát ilyen röpke 80-85%-a így ránézésre, szóval, hát igen, mondjuk 80%-a. Hello, sziasztok! Szervusz Emenc! Szia, üdv újra itt a Maja Games csatornán. Szervusz Krisztina Hú, szervusz Turesz, szia! Szervusz Bazsi! Szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Na, szóval itt tartunk, hogy Hungarian, szia! Üdv újra! Vártam, hogy vártalak Discordra is, de aztán végül nem jöttél, vagy csak elfelejtetted, vagy nem tudom. De ugyanúgy várlak szeretettel majd. Oda is. Szia, jó reggelt neked is, sziasztok. Na, szóval ott tartottunk az előző rész végén, hogy ugye... ja, akkor csak én voltam figyelmetlen, ne haragudj Hungarian, bocs. Csak az a baj, hogy sokszor nem tudom, hogy kiléped be, és ki nem, mert ugye nem feltétlen mindig egyeznek a nevek, és így sose tudom beazonosítani, hogy oda. Vagyis hát, na, sokszor legalábbis. Na szóval ott tartottunk, hogy ugye rettentő nagy államháztartás hiányunk van, és ezt valahogy kezelni kéne, és ugye arról beszélgettünk, hogy mi lenne, hogyha boltolnánk az oroszokkal, hogy legyenek már olyan kedvesek, azt vegyék már át tőlünk ezt a bulit. És ugye azt kezdtük el nézegetni, ami most itt nincsen. Miért nincsen? Hol vagy? Itt van. Tehát az, hogy ők ajánlják föl, ugye egy -422, hát meg igen, sok pénzről beszélünk, egy 45 millió fontról. Ó, értem, Nimrod. Oké, király, szia. Oxpit szia újra. Hardoxveld, szia. Üdv neked is itt a Maja Games csatornán, és minden újonnan érkezőt köszöntök itt a Maja Games csatornán. Szóval ezt kezdtük el boltolni, hogy mi lenne, hogyha. De viszont ugye nekünk igazából rettentő sok egyezményünk van az oroszokkal, és mi lenne akkor, hogyha ezt most így egy kicsikét felbontanánk velük ezeket a dolgokat, hogy legalább egy pár bónuszt visszakapjunk. Ugye lejárt már a szerződésnek az ideje, tehát minden büntetés nélkül vissza tudom vonni a befektetési jogot is. Természetesen a szövetséget azt nem fogom visszavonni semmilyen úton, módon, sőt, hogyha lehet, akkor a szövetséget akár meg is újítanám, és hála az égnek amúgy ebbe belemegy. Aztán milyen egyezményünk van még? Küld fát nekünk, megadunk nekik áthaladást. Szervusz Richard, szia! Üdv újra! Itt a Maja Games-en, szia! Na szóval, mivel le van járva a szerződés, ezt is visszavonjuk. Nem baj, visszavonjuk, nem fogunk kapni egy csomó fát, nem probléma. Aztán van még a ruszkikkal nekünk egyezményünk, itt az 1870-es években, Poroszországgal, vagyis az Észak-Német Szövetséggel. Hello az újonnan érkezőknek is, sziasztok! Nagyon köszönöm a lájkokat, nagyon rendes tőletek. Köszi, hogy pörgetitek nekem. Így bizony, Richard. Így bizony. És bízom benne, hogy ezt meg tudjuk szorozni még majd akár 12-vel is. Bízom benne, hogy velem tartasz majd a közel-távol jövőben is. Na, ez a egyezményünk is le van járva az oroszokkal, szóval ezt is visszavonjuk. Újra fogjuk kötni. Csak most minden bónusz, amit lehet, azt megpróbálok visszavenni. Jó, az oroszokkal nekünk több egyezményünk nincsen. Jó, akkor egy picikét folytassuk a játékot. Oké, Galícia Lodoméria visszavont tőlünk valamit, nagyon örülünk neki. Nálunk még nem, nálunk majd 23, tehát nekem a fiamnak majd 23-án lesz az évzárója, onnantól kezdődik a
a nyári szünet, de természetesen aki egyetemista, bármi ilyesmi, azoknak már akár elkezdődhetett. Hát akkor akinek már nyári szünet van, akkor kellemes nyarat kívánok már most így előre is. Érezzétek jól magatokat a nyáron is, azt néha, hogyha úgy van, akkor ugorjatok be hozzám, amikor épp online leszek. No, mit akartam? Ja igen, pörgettük egy kicsit az időt. Na, akkor, kedves Oroszország, kezdjünk el beszélgetni, ugye visszaszereztünk egy pár dolgot, amiben esetleg ő belemegy, meg nem megy bele, de én amondó vagyok, hogy úgy kéne megkötnünk ezt a szerződést, hogy ugye magát a szövetséget újítjuk meg Oroszországgal. Ugye miért gondolom ezt? Lényegében az oroszok ugye én miattam már összerúgták Európával a port, tehát ez most már kéz a kézben jár a dolog, tehát minden nagyhatalom, aki számottevő, azzal igazából ugyanolyan viszonyban vannak, mint mi, tehát innentől kezdve jóformán csak az oroszokra tudunk számítani. Szervusz Levente! Szia, szia! Na hát akkor hajrá az érettségéhez, sok sikert kívánok hozzá! Kéz- és lábtörést, ahogy szokták mondani. Mit is akartam? Köszönöm, Ricsi, hogy megosztottad az élőadást. Na szóval, visszatérve, tehát mi a szövetségünkön keresztül fogunk elkezdeni velük boltolni. No, amondó vagyok, hogy mi lenne, ha... Mínusz 1200 így? Hogyne? Hát akkor ezt így nem boltoljuk. Akkor amondó vagyok, hogy magát a szövetséget, azt csak azt mondom, hogy légy oly kedves egy 5 évre megújítani velem. Azt mondja, elfogadja. Jó, 5 évre megújítottuk a szövetséget. Tök jó. Tök jó. Jó, teljen el egy hét. Oké, elvileg a játék ugye megint... Szerbusz, milyen? Szia, szia. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szerbusz, Noel Lutz. Téged is üdvözöllek. Szeretem, de élőadásban nem fogok vele játszani. Játszottam vele, nem egy részével a Hearts of Iron sorozattal. Jó játék az is. Az is egy nagyon jó játék, ugye az is Paradox gyártású játék. No, egy pillanatra pluszba vagyunk. Hála az égnek. Na szóval. Visszatérve. Akkor kezdjünk el az oroszokkal boltolni. Azt mondja, hogy így viszont mínusz 422, tehát érdemes, látjátok, mindig átnézni az egyezményeket, hogy egy egyezményen belül akartok egy új dolgot csinálni, vagy így, mert mindjárt azért jobb esélyeink vannak, de még mindig 422, tehát az egy kellemetlen nagy szám. Age of Empires Hungarian lesz-e? Előfordulhat, hogy lesz, még egyelőre még a Victoria 3-ra vagyok ráfókuszálva, de előfordulhat. Szervusz Noel, szia, szia! Az Észak-Német Szövetsége vagyok, Poroszországgal vagyok itt a Victoria 3 játékba. Hát röptibe-söptibe, hogy elmagyarázni a játékot, ez jóformán esélytelen elmagyarázni a játékot, mert elég mély és összetett játék. Igazából, hogy mit kell csinálni, egy gazdaságot kell felépíteni, az ugye az iparosodás korában járunk a 19. században, felépített szépen az ipart, kitűzöl magadnak egy célt, ugye nekem az esemény és a végigjátszás a World Conquestről szólt, tehát a lehető legtöbb létező nemzetet azt szeretném, hogy az én színemben pompázzon, én ezt tűztem ki magamnak célul, de természetesen egy nemzettel 600 féleképpen is lehet játszani a játékot. 60-70%-ban gazdasági játékról beszélünk, de hogyha ismered bármelyik részét a Paradox gyártású játékoknak, Hearts of Iron, European Universalis, Crusader Kings, bármelyikkel is játszottál, Stellaris például, tehát akkor ismerős lehet maga a mechanika. Jó, ajánlom figyelmetbe, és az újonnan érkezőknek is ajánlom figyelmébe a YouTube csatornámat, kérlek iratkozzatok föl, akár oda kövessetek be itt be TikTokon is, vannak már fönn végigjátszásaim, 2 végigjátszásom is, tutoriálok is van fönn néhány, és ajánlom figyelmetekbe mindenféleképpen a játéknak a tutoriálját is, hogy azt is kezdjétek el mindenféleképpen játszani. Nagyon szépen köszönöm. Na, visszatérve. Mit akartam? Ja, még mindig boltolni a ruszkika. Na szóval.
Igen, ezt szeretném. Ő ebbe belemegy, egy kicsit lejjebb ment. Tök jó. Tök jó. Trade privilégium, ilyesmi, semmi ilyesmit nem akar megadni. Egyem az uzáját. Akkor azt nézzük meg, hogy akar-e nekünk valamit küldeni. Mondjuk borocskát szeretne nekünk küldeni. Ugye az egyezményi panelen így tudtok szerezni akár ugye plusz nyersanyagokat is. Ugye itt jelen esetben az oroszok csak is kizárólag a borocskát akarják nekünk odaadni, szóval megpróbáljuk a lehető legnagyobb elfogadással beállítani, ami ahogy látom egy +3 lesz, ebből több nem jön össze, szóval ez így marad. Na, természetesen mi megadunk nekik aztán mindenfélét, amit szeretnének, privilégiumot is vásárlunk tőlük. Ugye a trade privilégium ezt speciál Discordon is kérdezték tőlem, hogy ez kicsoda, micsoda. Hello, sziasztok, üdv az újonnan érkezőknek. Szevasz, Lepcsod! Szia! Üdv újra itt a Maja Games csatornán, és Márkót is üdvözlöm, Jezuszt is, Lillát is. Sziasztok! Sziasztok az újonnan érkezőknek is. No, lássuk csak, mit akartam? Megint mit akartam? Ja, igen. Milyen autón van? Na most így való életben érdeklődünk? Mert hogy a játékban nincs az 1000%, mert még nem tartok ott. Tehát akkor valószínűleg nincs. Valószínűleg a való életben nincs. Ez a válaszom, hogy nincs. Sajnos. No, eladtam, mert muszáj volt. No, lássuk csak, mit akartam. Boltolni, még mindig boltolni velük. Na szóval, egyezmény vissza. Na, tehát ugye ezt kérdezte tőlem, jaj, de hirtelen akartam mondani előtt, és ez most nem jut eszembe. Jó, mindenkinek ajánlom figyelmébe a YouTube csatornámat, kint van a Discord link is, szóval, ha gondoljátok, várlak oda is titeket nagy szeretettel. Na, Andrew érdeklődött tőlem, hogy ugye mi ez a trade privilégium dolog. Most a trade privilégiumot akkor azt itt most így gyorsan el is magyarázom, tehát itt ennek az a lényege, nem tudom a pontos számokat, de az a lényege, hogy ha tehát te magad, menj már odébb, kösz. Tehát, hogyha te magad ajánlod fel a trade privilégiumokat az országnak, akkor egy bónuszt adsz neki, mit tudom én, 20% bónuszt arra, hogy vonzóbb legyen mondjuk most ebben az esetben Oroszország számára az én piacom, hogy én tőlem vásároljon saját magának olyan termékeket, ami az ő piacán hiányzik. És ugye ez fordítva, hogyha ő ajánlja föl, akkor meg ő ad vonzást én nekem lényegében rá. Tehát, hogy egymás piacát preferáljuk a világpiacon vásárlás szempontjából. Van kedvenc autómárkám? Hogy ne lenne? Nagyon szeretem például a Fordokat, a Skodákat, a Suzuki-kkal sincs semmi problémám, de nagyjából ez a három így. Tehát most ilyen nagy autókat nem mondok, hát most persze lehetnék mondani mondjuk BMW-t, Volkswagen-t, igazából autó, tehát én akkora különbséget nem teszek. Ez lehet, hogy most megkövezést ér tőlem, vagy hát én nekem, de majd, hogy engem lehet megkövezni, de én úgy vagyok vele, hogy amire kell mindenkinek, arra tök jó legyen az adott autó. Manapság már a márka az nem feltétlen biztos, hogy sokat számít, de ez csak az én magánvéleményem. Na, visszatérve, küldenek egy kis borocskát, trade privilégiumot, akkor elmagyaráztam. Jó, mit tudunk még nekik felajánlni? Még mindig -283-ba vagyunk, ugye rengeteg játékos azon bukik el, hogy nem figyel oda a hiányra, és egyszerűen túlszalad, eléri a 100%-ot, és akkor itt jön be a bankrupt. A bankrupt az meg ugye ad mindjárt 10 évre, tehát a játék tizedére ad, mert ugye 100 évig tart a játék, tehát a játék tizedére ad egy 75%-os presztízst, egy 50%-os kölcsön visszafizetés, tehát hogy annál drágább lesz. A betagozásnak, tehát hogyha egy adott tartományt akartok betagozni, az 95%-kal csökken, piaci elérés árak 10%,
Tehát, hogy rengeteg. Ja, és hát természetesen, ami az egyik legrosszabb, 75%-os mínusz offenzív és defenzívre a hadseregre, tehát, hogy lényegében ezzel a debuffal, hogyha ezt valaki eléri 10 évre nagyjából egy tizedrangú állammásodorja, tehát abba a kategóriába fog tartozni, ami aztán meg a nagyhatalmaknak egy kincsi falat. Szóval ezt érdemes elkerülni. Na, visszatérve az egyezményre, mit tudunk még felajánlani esetleg az oroszoknak ahhoz, hogy ők ezt elfogadják? Jó, itt még van egy olyan opciónk, amit még esetleg be tudunk játszani, hogy maga az ő cégeinek adunk jogokat, de ahogy látom, nem akarnak semmiféle jogot. Hogy egyen meg őket, pedig azzal még lehetett volna egy csomó plusz pontot behúzni. Esetleg adhatnánk át területet, az se fogadja el. Természetesen az obligation az csak plusz 30-at ad, tehát még mindig 250-be vagyunk. Szóval sajnos ez van. Jó, szóljatok, hogyha hallotok valami kopogás vagy ilyesmit, mert közben én fölöttem nem tudom, felújítanak, vagy én nem tudom, mit csinálnak. Bízom benne, hogy nem hallatszik bele a streambe. Nagyon bízom benne. Jó, szóljatok, hogyha belehallatszik, kérlek. Jó, mit tudunk még tenni? Tudunk nekik küldeni tök érdekes dolgokat. Küldjünk nekik lőszert. Tessék, plusz 13, minél kevesebbet annál jobb, mert nekem is alig van belőle. Ez plusz 13. Jó. De várjunk csak, akkor nem is lőszert, mert nekem abból is kevés van, és amúgy egy csomó minden mást is szeretnének. Akkor menjünk oda, amiből amúgy tényleg van. Na, például teámból nekem nagyon sok van. 7, 8, 9, 10, 12, tehát 12-ig tudjuk ezt felhúzni. Hát megpróbálunk boltolni az oroszokkal, hát ha összejön a dolog, de én úgy látom, már most látom előre, hogy nagyon úgy néz ki, hogy ez nem feltétlen fog sajnos összejönni. Jó, cukorból bónuszba vagyok. 10, 11, 11, 11. Jó, akkor küldünk neki ezt is. Ugye itt leírja mindig, hogyha ide rámentek, hogy mizu van, de amúgy ugye nézhetnénk azt is, hogy rákattintok ide, hogy elfogadja el valahogy, de egyszerűen nem lehet olyat. Elvileg a gép, az automata összeállítója azt mondja, hogy nem lehet. És amúgy, hogyha már ő ezt mondja, akkor bizony sajnos elég valószínű, hogy bohóckodhatunk itt bármennyit össze-vissza, nem feltétlen fog ez sajnos nekünk összejönni. A hajókkal lehetne még itt boltolni, de ahogy látom, igazából az se kell neki, plusz egy hajó, tehát hogy mondjuk mit tudom én, a nagyobb hajóim, azok plusz 5-öt érnek, tehát hogyha rengeteg hajóm lenne, esetleg átadhatnám a teljes hadiflottámat, azt akkor talán azzal összehúzhatnánk. Jó, tehát sajnos ez nagyon úgy néz ki, itt ez a gomb, itt lehet reszetelni az egészet, ez sajnos nem fog összejönni. Jó, viszont én az egyezményeket azért én megkötöm velük újra, így 5 évre, puff, aztán. Ja. Jó, ez megvan. Jó, én visszakötöm velük az egyezményeket. Fektessetek be csak nálam, nyugodtan. Így van, nyugodtan. Toljátok bele a lóvét az én gazdaságomba. És viszont a katonai asszisztációt azt nem adom meg neki. Már csak azért nem, mert a katonai kiképzése nekem is szükségem van, viszont a trade privilégiumot azt elküldöm neki. És ezzel is ugye újra kötöttem a szerződéseket, és ezzel is javítom a kapcsolatot. Tehát ha ide rámegyünk, láthatjátok, hogy ezek a bónuszok, hogy növelik a kapcsolati pontjainkat Oroszországgal. Tervezek, de jelenleg még a német-római császárság megalapításával szenvedek, utána tervezek egy nagyobb szabású háborút újra, de tervezek természetesen, mert hát ők sem maradhatnak zöldbe, hanem minimum ilyen színbe. Szeretném, hogy pompázzanak az oroszok is a játék végére lehetőleg. No, és akkor mi van akkor, hogyha ez nem megy? Tehát nem tudjátok egyszerűen rásózni valakire a hiányotokat. Ugye most, hogyha én meg nekem ténylegesen ennyi a bevételem,
1600 pénz, akkor ezt a 45 milliót a játék végig fizetgethetjük, semmi értelme nem lesz az egésznek, tehát itt pörgethetjük a játékot a világba, nem fog összejönni belőle semmi. Akkor van még két opció, amivel lehet akár számolni. Az egyik az, hogy például végignézni, hogyha vannak bábállamaitok, hogy azok hogy és miként fizetnek. Ugye én a Power Blogban már a vazalizációra már átálltam, ugye ennek a második szintje lesz majd, hogy kisajtolhatok plusz 25% lóvét a subjectjeimből, tehát a puppetjeimből, a hűbéreseimből. De hűbéresek azok ténylegesen azok a hűbéresek, akik a saját színeddel vannak megjelölve. A többi állam, mint például Ausztria, ők csak protektorátusok. Mi a különbség ezek között? Ide rájöttök a diplomácia fülre, itt vannak a subjectek, és itt le lehet nyitni a típusokat. Ugye én nekem például protektorátusom csak Ausztria, ami azt jelenti, hogy tirididim, egy petákot nem fizet. Nekem. Ez szomorú dolog. Ugye a rendes puppet, aki már meg van színezve, a te színeddel van már ténylegesen, és ugye a puppetek automatikusan. Szervusz Máté, szia! Üdv újra! Tehát ők pedig automatikusan ugye már jönnek is a háborúba, míg a protektorátusokat ugyanúgy meg kell győzni, hogy gyere már, azt akkor harcoljál mellettem. Tehát itt jelzi is, hogy ugye itt a puppet az mindenbe is, és 30% plusz pénzt fizet. Tehát, hogy ez az egyik módja, hogy akkor, hogyha van, már pedig nekem van Ausztria, Belgium és Hollandia, ők még nem azok, tehát ezt orvosolnunk kell, hogy ők is puppetek legyenek. Ám de, rákattintunk Ausztriára, ugye alapesetben ez dobja föl, amúgy a játék diplomácia fölön láthatjátok, hogy hát nem hogy a puppet felé megyünk, hanem ők hőbörögnek igen erőteljesen. Szóval plusz 0,06-tal megy fölfele. Szervusz lovak, szia! Üdv újra itt! Hello, sziasztok! Amúgy Hungarian közben hadd kérdezzelek meg, de neked melyik a kedvenc autód? Ha már így földobtad nekem a kérdést, hadd kérdezzek én is vissza. Szóval, itt sajnos ezzel nem tudunk mit kezdeni. Tehát jelenleg nem fogunk tudni ide rákattintani, hogy hú, de jó lesz ez itt nekünk. Mint például ugye a belgáknál is teljesen ki van maxolva, a hollandoknál meg csökkenő tendenciát mutat, a hollandok egy idővel szépen békésen azt tudják ki mondani, hogy már pedig te puppet leszel, és akkor el is elkezd bedobni nekünk a büdzsébe. Jó, tehát ugye itt kettejükkel nem tudunk mit csinálni. Ugye miért beszélek erről? Azért beszélek erről, mert muszáj vagyunk valahogy az államháztartási hiányunkat csökkenteni, és ez az egyik módja, hogy akkor más nem azt mondjuk neki, hogy Ausztria, interakció, és itt a háborús indok, neki megyünk a saját puppetünknek, amit amúgy a játékban a törökök szoktak Egyiptommal amúgy folyamatosan csinálni, most nem tudom, hogy a törökök azok, vagy na, Egyiptom az már azóta független lett, de ők szokták ezt állandóan csinálni velük, meg ugye területi igényekkel jönnek. Üdvözlöm akár az újonnan jövőket is. T. Balaska, szia! Üdv neked is itt a Maja Games csatornán. Csak sajnos muszáj vagyok így megállítani és így lelapozni. Szóval, hogy lássam, hogy ki van itt. Kedvencem? Jelenleg ez. Olyan szinten rá vagyok függve a Victoria 3-ra, hogy jelenleg ez. Teljes mértékben a Victoria 3 most a fő profilom, ezzel játszom, privátban viszont meg már nem játszom. Tehát egyszerűen annyi idő elmegy a streammel, a háttérmunkával, hogy család mellett minden egyszerűen nem terig. Nem, egyszerűen nincs. EU-zni is kéne azt is nagyon szeretem. Az igazság, hogy az összes Paradox játékot, ami Paradox gyártású játék, ugye én az összeset nagyon szeretem. Ebből ugye a Crusader Kings-től a Stellaris kronológiaiak. Crusader Kings, European, Victoria, Hearts of Iron és a Stellaris, tehát én ezzel az öttel játszottam a Paradox gyártásától a legtöbbet, imittam, ott volt egy kihajlásom a Paradoxból, de amúgy rengeteg stratégiai játékot szeretek.
Egy Hoi 4 is akár? Persze, persze, az is jó játék. Az is jó játék. Szóval, de nekem valahogy hogy ez a gazdasági mechanika, hogy fel van építve a játékban, amúgy valami zseniális amúgy. Tehát, hogy tényleg, ha az ember nem figyel oda, hogy tényleg akkoriban hogy működött egy gazdasági rendszer, tehát, hogy hihetetlen jól. Hát még az is. Igen, van konkrét Baláska, 1836-tól 1936-ig 100 évet ölel magába ez a Victoria 3 játék, és utána jön kronológiailag a második világháborúval a Hearts of Iron 4 játéka a Paradoxnak. Jó, tehát ugye van ez az opciónk, hogy mi lenne, ha. Ugye van egy olyan opció, hogy direkt azért indítunk háborút, ha tetszik amúgy, amit látsz, szereted a stratégiai játékokat, kérlek kövess be, Baláska, iratkozz fel a YouTube csatornámra, van fönn tutoriál, 2 sorozat is, ahogy a játékban haladok, úgy magyarázok folyamatosan egy csomó mindent, fönn van a Discord linkem is, ha gondolod csatlakozz oda is. Nagyon szépen köszönöm. No, tehát ugye ez is egy opció. Mik a többi opciók? Meg hogy amúgy miért beszélek ennyit, és még az idő még miért nem mozdult semmit. Ugye Discordra is kiírtam, hogy próbálom a kampányt úgy végigjátszani, hogy részben oktató jelleggel csinálom magát a játékot. És így. Lényegében igen. Konkrétan igen. Igen, az EU-hoz, hát meglátjuk. Meglátjuk. Vannak fönn érdekes videók nemzetközi porondon is, tehát még nem tapasztaltam azt, hogy nagyon sikerült volna bárkinek is ezt így megcsinálnia. Bízom benne, hogy nekem sikerül. Hát, hogy meg lehet-e, vagy nem, hát meglátjuk. Ez az első végigjátszásom Poroszországgal, privátban se játszottam vele, csak egy tesztet csináltam vele. Az élőadás körött egy 3-4 órát játszottam vele, szóval Poroszországgal még amúgy nem játszottam. Sziasztok az újonnan jövőknek is, üdv. Jó, tehát, hogy miért is beszélek így ennyit, meg ilyesmi, azért, mert beígértem, hogy tényleg részben oktató jelleggel játszom még a játékot, tehát amit én tudok a játékról, én a tudásom legjobbát próbálom átadni nektek, hogy nektek is könnyebb legyen, de még egyszer felhívom a figyelmet a videóimra és a játéknak az alap tutoriáljára is, az is egész jól elmondja a kezdeti alapokat tényleg. Jó, ugye itt a büdzse. Oké, egyik dolgot megbeszéltük. Másik dolog, neki megyünk Magyarországnak, azt mondjuk neki, hogy figyelj már ide, légy szíves, én azt szeretném, hogy meg szeretnélek alázni. Beugrunk oda hozzájuk háborúzgatni egyet, aztán na még egyszer. Kérünk tőlük egy valag lóvét, amit a gazdaságuk elbír, azzal ugye balanszoljuk a miénket. Ez is egy opció. De mi van, hogyha nem vagy elég erős? Igen, lehet. Hungarian lehet, csak még roppantul nem foglalkoztam ezzel a dologgal. De lehet. Flotta, itt a Select Mission, és itt van az, hogy kalózkodás. Hogy akkor elmegyünk kalózkodni, és akkor bulizgassunk egy kicsikét. De lehet. Amúgy igazából ki is próbálhatnánk. Most, hogy így szóba hoztad, amúgy ki is próbálhatnánk. Szóval mi lenne akkor, hogyha létrehoznánk még egy fleetet. Úgy. Ide rakunk egy admirálist, aki mondjuk, meg tudom én. Nem tudom, mondjuk. Hát, egyik se olyan hú de szép. De mondjuk akkor legyél te tök jó vagy, és azt mondom, hogy ebből a flottából ide az 5-be átküldöm de akkor így ollozik, aha. Ja, értem, jó. Tehát akkor itt egyesével ki kell jelölgetni. Ja, nem kell. Úgy. Az összes trúphajómat. Tök jó. És akkor ugye maradt ez, ami ugye a flagship és a többiek, és akkor azt mondom, hogy kalózkodjunk. Na, hölgyek, urak! Hány órán van a játékban?
Hát szerintem egy röpke... Hát... Hát most már szerintem az egy 70-80 órán van benne. Tehát most 2 hónapja kezdtem igazából a Victoria 3-mal játszani. Tehát amióta streamelem a Victoria 3-at, lényegében azóta kezdtem ráfüggni úgy ténylegesen a játékra. A megjelenésekor játszottam vele, kipróbáltam, hogy milyen a Victoria 2-höz képest, mert az, valahogy az nekem nem jött át a Victoria 2, szóval a Soltot hogyan növeled? Solt, Milán, szia, üdv itt a Maja Games-en. Solt, várjál, nem tudom mire gondolsz. Solt. Kérlek, írd már nekem átfogalmazol, vagy a TikTok a fordítója most elfordít nekem valamire. Ja, Solt, jó, oké. Jó, Standard of Living, erre gondolsz. Az életre, ugye? Jól mutatom? Erre gondolsz? Igen. Na, oké, gyorsan mondom is. Legegyszerűbb az, hogyha a piac... Mindjárt visszatérünk Hungarian a kalózkodásra. Piac. Én ezt a szűrőt így szoktam használni, mindig megnézem, miből van hiány. Hogyha a hiányokat nulla, tehát hogy például ugye nagyon sok van belőle, ugye a cél az, hogy legalább egy mínusz 20%-ig lemenjünk mindenből, az a nagyon-nagyon-nagyon jó, hogy úgymond olcsó a saját piacodon minden. Az életszínvonalhoz azt itt lebontja, hogy mi kell hozzá. Tehát például most itt az alsó osztálynak a minimum megélhetés, ez azt mondja, hogy 17%-kal drága neki a hús, tehát hogy drága a hús, drága a ruházat, drága az ópium. Ha ezekre ráfekszel, és a piacodon balanszolod ezt a dolgot, akkor egy idő után az életszínvonalat szépen elkezd újra emelkedni. Az a lényeg, hogy a piacot balanszban kell tartani, hogy profitálj is belőle, tehát egy ilyen tehát az okosok, meg akiket én is egy-egy külföldit úgy megnézegettem, azt mondják, hogy nagyjából az a 0 és 5% közötti plusz az egy nagyon jó dolog, de hogyha nagyon életszínvonalra gyúrsz, akkor értelemszerűen vidd le lehetőleg mínusz 75%-ra mindent. Nehéz összehozni, de az a lényeg, hogy egy mínusz 10%-ban mondjuk, hogyha már meg tudsz ragadni, mint például most itt 8% nekem itt ez, vagy a cukor mínusz 16%, tehát ezekkel. Mindig meg kell nézni, hogy mi az igényei az embereknek. De ezt itt a population fülön is meg tudod nézni. Mindjárt mutatom, hogy hol. Ezt nem szoktam annyira nézegetni, hogy őszinte legyek. De ha gondolod, akkor itt van még egy ilyen... Ups! Na, aztán itt lehet keresni mindenre is. Na, ezt értelmezze valaki, mert hogy ezt még nekem sem megy, az biztos. Tehát, hogy lehet aztán itt mindent, a lojalistáktól kezdve, na tessék, itt van Standard of Living, na nézzük. Standard of Living, jó, oké, ezt így nem fogjuk tudni értelmezni, jó, én ezt az ablakot én elengedném a helyetekbe, ha csak valaki nem csap le rá a dolgokra. De amúgy egész részletesen mutatja a dolgot. Tehát itt van, tehát lehet szűrni külön mindenre, de az alapfeltétel az ez. Olivier Red, szia, üdv a Maja Games-en. Victoria 3 játék. A Paradox gyártásától a 19. századot dolgozza föl. 1836-1936-ig. Kalózkodásra Hungarian visszatérve. Szóval, amondó vagyok, hogy akkor igen, menjünk és kalózkodjunk. Na, a kérdésem az, szerintetek hol kalózkodjunk? Ugye maga az óceánokat meg lehet nézni, hogy hol, mennyi, milyen hajó van, miért van. Ugye itt az oroszoknak van kint konkrétan hadiflottája, ha jól látom. Így van. És nekik a küldetésük az, hogy utaznak. Oké, tehát ők mennek valahova. Jó, tehát itt például elvileg nincs kalózkodás elleni sztori. De szerintetek, tessék, itt a nagy virág, hol kalózkodjunk? Hungarian, téged is kérdezlek. Ha már így földobtad, mit gondoltak? Hol kalózkodjunk? Nézzük meg, hát ha hoz egy kis profitot az Észak-Német Szövetségnek. Máté, Levsod, többiek, mindenki, aki itt van. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Szilveszter, szia, üdv itt a Maja Games-en. És az újonnan jövőket is üdvözlöm.
Na, Hungary azt mondja, a spanyol-portugál fele, vagy Afrika, Dél-Amerika. Többiek? Máté, miniszterem, a dinasztia a sas szemedre lenne kíváncsi. Mit gondolsz? Hogy kéne ezt? Levsod? Na, levsod, britek, spanyolok. Na, eddig a spanyolokra egy tök jó. De akkor a Gibraltár környéke. Mondjuk ez egy jogos dolog, ugye a gyarmatosítások korában az 1500-as években ugye legfőképp a Gibraltári szorosnál és ugye az angol csatornán jöttek be ugye Európába a termékek. Szerbusz Levente. Őt vitt a Maja Games csatornán. Jó, oké. Akkor lényegében akkor összességében a spanyolokra kaptam a legtöbb szavazatot, hát akkor lessük meg. Lessük meg a dolgot. Küldjük ki akkor őket. Küldjük ki őket a Gibraltári szoroshoz. Lehet, hogy Marokkóval ezért összerugom a port. Bár mondjuk annyira nem fontosak. Ha úgy nézzük, de küldjük ki akkor őket oda. Lássuk, hogy mi lesz belőle. A hajógyártásom az pörög. Jó, tehát a supply hajók azok mennek, hála az égnek. Jó van, azokat gyártja. Oké, tehát ellátmánya lesz a flottának is, mert supply hajókkal kell a hajókat is ellátni. Indiába? Minden is. Hungarian. Minden is. Minden is. Brit, nem, mert ugye brit piachoz tartozik, de minden is. Ópium, arany, minden. Indiában minden fellehető. Tehát amit el tudsz képzelni, minden. Olaj, talán gumi nem. Mindjárt mutatom. Hogy van a gumi? Gumi. Vesztek már föl valahol gumit. Nem. Gumi. Hol vagy gumi? Jó, akkor megkeressük másképp. Brit piac. Van ám hiányuk, aztán bőven. Pláne papírból. Szép. Na, elvileg nekik már kellene, hogy legyen gumiuknak. Ópium az biztos, hogy van Indiában, ott van a legtöbb. Nincs gumiuk. Senki nem fedezte még fel a gumikat. Ezt szórakozzunk már. Na mindegy, talán gumi nem. Az ugye leginkább itt van gumi. Itt Dél-Afrika részén. És ha már itt tartunk Dél-Afrika, lehet, hogy oda le is dobok egy kisebb csapatot. 25 fő, akkor mondjuk ezt a 26 főt, almondó vagyok, hogy... Dánia! Mi azt, hogy nem engedsz engem be a saját területedre? Nézzenek oda! Úgy. Kérem szépen. Úgy. Na, elvileg akkor most már tudok oda menni. Dobok is le, mert ugye Afrikából kéne egy pár darab terület. Change HQ. Nem HQ. Nem. És még mindig nem. Pene a lyüket. Viszont a ruszkikhoz tudnám tenni. Tök érdekes. Milyen érdekes? Tehát bárhol az oroszokhoz tudnám tenni, és ugye ezáltal, hogy elküldöm a hadseregemet, akkor ugye az adott régióban, menj innen, akkor elkezdem növelni a befolyásomat. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Dodolino FC, szia! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán, meg a többieket is. Luboszment is köszöntöm, és Ót is. Sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Tehát ugye ezzel is tudom növelni a befolyásomat, vagy ugye, hogyha diplomáciai paktumokat kapok. Csak azt nem értem, hogy most én Dániához, én most miért nem tudok? Növelhetném a pénzt,
De most én azt nem szeretném. Ó, ez is egy opció amúgy, tehát ugye overlordi dolgok, hogy ugye növelhetitek a hozzájárulását az államkincstárhoz magatoknak, csak ugye ezáltal a libertyjük elkezd jobban felmenni. Ugye ez most mínusz 0,01-el csökkent, tehát elkezdene szépen felszadni, azt most nem szeretném. Igazából nem ártana gyarmatosítani, már csak azért is, mert Szout-Afrikában én már elvesztettem itt a dolgokat. Akkor mondjuk, mi lenne, hogyha Kongót megszerezni? És akkor mellette elkezdeni begyarmatosítani? Erre van nagyon sok olaj, az biztos a játékban. Pláne itt Darfur, meg itt a nigériai rész, itt rengeteg olaj van, ugye ez a sokotói végigjátszásomban is. A harmadik legerősebb vagyok jelenleg a világon. A harmadik nemzet vagyok, és presztízsbe mindig a britek mennek nagyon durván. Amerikát már majdnem utolértük presztízsbe is. Életszínvonalba viszont na, a hollandoknál milyen életszínvonal van. Életszínvonalban azért le vagyok maradva elég rendesen. Na. Így mutasd, köszi. Viszont, hogyha meg hadseregileg nézzük, akkor meg a világ második legerősebb hadserege a miénk. Na, mutasd már. Jelen helyzetben. Na, visszatérve az állam gazdaságnak a hiányára. Szerbusz Jenő, szia! Benny, szia! Őt vitt a Manyagős csatornán. Na, elküldtük akkor kalózkodni ide a Gibraltári szoroshoz akkor a hajóinkat. Bízunk benne, hogy nem rúgjuk össze ott a port mondjuk Marokkóval, mert azért ők jól jönnek még. A másik, tehát hogyha fölösleges bürokráciátok van, kezdjétek el merő egyszerűséggel lebontani a bürokratikus épületeket. Ugye ezzel is pénzt spóroltok meg saját magatoknak. Hol vannak? Itt vannak. Ezzel is pénzt spóroltok meg. Szóval, na ugye azt mondja, hogy egynek az építése, hát az most jelenleg itt egy majd 1000 font, tehát ugye ezzel is lehet bóckodni, de amúgy meg itt a hadsereg, nagyon túlméretezett a hadsereg, fogjátok, és azt mondjátok, hogy az egyik hadseregnek, hogy köszönöm szépen, de én erre az 58 ezer fős seregre nem tartok igényt, és elküldöm. Hoppi, mindjárt 21 ezerbe van. Itt van még egy 26 ezeres sereg, ez is még 10 000 pénz. Az a baj, hogy muszáj vagyunk egy kicsit leredukálni a hadsereget. Így ezáltal most ugye hadseregileg a negyedikek leszünk, nincs vele semmi probléma, mert most az oroszok megelőznek minket, újra kötöttük a szerződéseket az oroszokkal, szóval probléma nincsen. Jó, az újonnan jövőknek is mondom, hogyha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek ezt a játékstílust, a paradox játékokat, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, ezzel is támogatva engem. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Discord linkin van amúgy a YouTube-on, oda is akár azon keresztül is tudtok csatlakozni. Köszi, és nagyon köszi. Na, tehát így ezáltal most így van egy plusz 30 ezrünk. Hurrá, végre nem mínuszba megyünk, hanem pluszba. Végre vala 3. Ez egy tök jó dolog. Aztán meglátjuk, hogy a kalózkodásból nekünk jön-e össze valami. Na, kedves hajóim. Hoppá, Marokkó visszavonta a power blokkosat is, és a katonai hozzáférés is. Azt ugyan miért? Hát figyelj már. Akkor power blokkozzunk újra, tessék. Trade privilegium. Fektessetek is be, hát bánom én. Ez -10 azt mondja. Oké, Marokkó. Pórul fogsz te még járni.
Ő viszont hajlandó megadni az investment. Tessék, akkor power block. Nem. Jó, akkor újra kötjük azt, hogy mi befektethetünk hozzájuk. Az kész. Teljesen jó az is. No, ki tudja azt? Andrew, szia! Üdv újra itt! Hello, szia! Sziasztok! Helyes. Gázába, Dél-Afrikába haladni kell. Láttam Discordon. Jól haladsz. No. Jó, a gazdasági dolgot azt akkor így ezáltal megfogtuk. Ugye bürokratikus épületeket még bonthatnék le, de ugye az építkezés miatt se árt, hogyha van egy kevéske. Jó, oké. Itt átmentek a trupphajóink, tök jó, tehát most így kettő vannak szedve, és akkor kalózkodunk. Tök jó dolog. Mi van még, amivel meg lehetne fogni a dolgot? Hát mondom, más nem háborúval, de így, hogy most amúgy csak 13 pontunk van. Kriron 0-10, szia! Ó, Andrew, nagyon szépen köszönöm. A GG-t, jó, felsorolni nem tudom. Köszi. Nagyon rendes tőled. Nagyon rendes tőled. Te jó ég. Mekkora arc vagy. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Tényleg, köszönöm az összes ajándékot. Nagyon rendes tőled. Nagyon szépen köszönöm. Na szóval, ugye beszélgettünk itt a kedves osztrákokról is például, és mivel ugye nekünk lényegében mindenkivel jó formán itt a környéken truszunk van, tehát ugye fegyverszünetünk van, mondjuk ez még csak 7 hétig, de én amondó vagyok, hogy akkor kedves osztrákokat amondó vagyok, hogy figyelj ide, az autonómiádat 32 infemiért bevállalom, de én bizony nagyon is szeretném redukálni. Olaszország meg viszont azt mondja, hogy beszáll, ami amúgy nem lenne egy rossz dolog, hogyha határos tudnék vele lenni, és ugye nem ugyanazzal szenvednék, mint azelőtt. És akkor mi van, hogyha a Belgiumra kényszerítem rá az akaratomat? Tessék, reduct autonomy. Itt azt mondja, hogy a belgáknál, hogy Ausztria előfordulhat, hogy beszáll. Hát akkor rád kényszerítem, kedves osztrákok, Szóval elmondó vagyok, hogy forszolom a dolgot, és a belgáknak neki megyünk. Jó, 34 pontunk van. Szervusz, Patrik! Patrik Pálbogoly. Szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Szóval nekiesünk egy kicsikét itt rendbe kapni a bábálamainkat, mert nagyon nem tetszik az, ahogy viselkednek, alias nem fizetnek pénzt. És azt nem szereti az Észak-Német Szövetség, hogyha a bábállamai nem fizetnek pénzt itt a játékban 1870-ben. Na, törvénykezés úgy néz ki, hogy kap egy plusz 15% bónuszt, aminek én nagyon-nagyon örülök. Na, és akkor egy gyors kérdés. Miért erőltetem ebben az esetben most már a gazdasági laissez-faire törvényt? Mit tud a laissez-faire törvény? Ti mit tudtok erről? Tehát, Andrew, nagyon szépen köszönöm. Nagyon köszönöm tényleg az ajándékokat. Felsorolni nem tudom. Nagyon köszönöm. Na, mit tudtok a laissez-faire-ről? Miért erőltetem pont ebben az esetben most már, hogy ekkora az állam háztartási hiányom? Az az egyik. Az az egyik, így van. Ez is jogos, ugye a kapitalisták és a boltosok, tehát a shopkeeperök dobják bele ilyenkor a legtöbb lóvét, ugye az kap egy plusz 25%-ot. De még a laissez-faire-nek van még bónusza, ami miatt erőltetem. Hogy ezt viszont most már muszáj vagyunk bevezetni. Na, többiek, Levshod, Hungarian, kik vannak még itt? Markopé. Most már majdnem azt mondtam, hogy kupé. Bocsánat. Na, ott meg mi kalózkodunk közben. Na, mit tudtok? Levshod nem tudja. Többiek? Hungarian? Fogalmam sincs. Na. Esetleg még a többiek?
Na, közben nézem, hogy hát ha hoz a kalózkodás valamit. Bármit. Egyelőre semmit. Hohenzollerek? Persze, hogy nem. Után vagytok ti. Na, várom. Takar meg. Várjál, ezt itt nekem, a Patrik azt nekem itt fordította. Eredeti megtekintése, passz. Tanc X, szia! Őt itt a Maja Games csatornán. Majd megfogom, most egyelőre békén van velük. Jó, oké. Na, akkor meg is mutatom. Ugye itt a Licers felnek a, a statisztikája. Ugye ad mindjárt két céget, ugye az Interventionhöz képest, amiben én jelenleg vagyok, tehát hogy plusz egy céggel lehet több. Ugye 75%-át megkapja az építőiparom a privát szektor, tehát én 25%-át tudom felhasználni a mindig aktuális építési szektoromnak. És egy 25%-os buffot kapok a kölcsönöknek a visszafizetésére, tehát ami az azt jelenti, hogy a jelenlegi kölcsöneim, amik most 6,8-ba kerülnek, az nagyjából egy olyan 4%-ba fog kerülni, és hogyha itt ránéztek ténylegesen, hogy én mennyit fizetek kölcsönre, az 59 000, tehát egy 25%-kal olcsóbb, mint egy röpke 10 000-et mindjárt megspornunk vele. Tehát ez is egy nagyon jó bónusz. Ugye a maga a visszatörvények, ide szeretnék, na, akkor így mutass, na. Szóval, tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon nagy bónusz. Ugye, amit mondtam, 25% kapitalisták és a shopkeeperöknek ugye a betevése, privatizációra áll át teljes mértékben az államháztartás gazdasági szempontból, ami azt jelenti, hogy én innentől kezdve állami kézben nem fogom tudni tartani az épületeket, minden privatizációra lesz rakva, ami ugye a játéknak az egyik legjobb mechanikája, nagyon sokan nem szeretik, mint például András se szerette, aki most nem Andrew, nem rád Andrásra gondolok, Szóval, vagy Andris, bocsánat. Tehát, hogy ő például azt mondta, hogy ugye állami kézben jobb tartani a dolgokat, de sajnos maga a játékmechanika az meg azt mondja, hogy amúgy érdemes a privatizációval foglalkozni. Miért? Tehát, hogyha például ugye privatizálsz, akkor az investment poolodból, ugye most van 1 milliójuk, hogyha privatizációra beállítom, ezt az 1 milliót szépen elkezdik nekem elkölteni, elkezdik felvásárolni az állami kézben való ingatlanokat, gyárakat, akármit, amire én beállítom azt, hogy privatizáció. Ezt most kézzel is megtehetném, hogyha úgy van. Ugye a legprofitálóbb dolgokat el fogják kezdeni megvenni, és ezt a pénzt alapból a kincstárba fogják befizetni. Szóval ezért választottam ezt, hogy nem az, hogy itt egyesével majd eldönt, nem, akkor álljunk át erre, és ugye az a plusz 25%, tehát kapitalistákra és shopkeeperökre nagyon jó. Mikor jó ezt amúgy bevezetni? Tehát oké, hogy most államháztartási hiányunk van, stb. Jól fog jönni ez a törvény, egy kis bónusz fog nekünk adni visszafizetésre. De amúgy mikor jó ezt még befizetni? Ezt ott érdemes nézni, hogy itt a populáció, csártok, és itt ha lenyitjátok a show more-t, akkor itt van, hogy shopkeeperök és kapitalisták. Ebből van nekem a legtöbb az országban jelenleg. Hiába monarchia vagyok, hiába az arisztokrácia amúgy politikailag az egyik legerősebb, ugye értelemszerűen a monarchia miatt itt a játékba, az Észak-Német Szövetségbe, de mégis ők vannak a legtöbben, tehát hogyha ő rájuk kezdek el fókuszálni, azt a plusz 25% simán bőven többet fognak betenni, mint így, hogy az arisztokraták meg a többiek, amit így betesznek. Szóval ezt érdemes néha csekkolni, és hogyha elegendő a politikai erőben, mert a politikai erő mutatja meg igazából, hogy ténylegesen mennyi pénze van az adott kategóriájú embereknek, tehát hogy tényleges munkások, arisztokraták, műszaki emberek, kapitalisták, stb. Tudnám sorolni, és akkor így érdemes ezt így belőni. Jó, ez csak egy ilyen apró szösszenet, ami miatt érdemes amúgy erre tényleg odafigyelni.
Jó, tehát ezért erőltetem amúgy. Sorozat mag, szia. Hol vannak a bürokraták? Ott azon a fülön az előző population-on? Erre vagy kíváncsi? Tehát itt ezen belül? Erre vagy kíváncsi, sorozat? Vagy már azóta nem vagy itt köztünk? De itt vagy még. Bart Pike, szia, üdvít a Malgényszel. Nem, még nem próbáltam azt a játékot. Az Age of History 3-at még nem próbáltam. Ja, csak hogy hol vannak, értem, magák a bürokraták, értem. Jó, bürokraták, épületek, megkeresed az állami épületeidet, ugye a bürokratikus épületeidet, amik itt vannak, ezek a government épületek, és itt, hogyha rányomsz, akkor itt látod, hogy bürokraták, vagy ugye administratív, tehát én mindig bürokratákra állítom, és amúgy értem a kérdésedet, hogy onnan hol vannak a bürokraták, mert most már így összeraktam közbe a kérdést, és csak az én felfogásom lassú. Fogalmam nincs. Itt vannak, tessék. Itt vannak, ennyien vannak. A jelenlegi lakosság összetételemnek, politikai erőben, jelenleg itt vannak a bürokratáim, majd 2 milliót rúgnak, 1,8 milliót. Tehát itt vannak. Bocsi, csak közben össze kellett raknom a kérdést. Na, kalózkodás, mizóan kalózkodás. Kalózkodjunk már jól. Ó, hogy itt közben csata van? Brit-amerikai csata. Aha. Nem tetszik nektek, hogy itt kalózkodok? A spanyoloktól embargót kaptam. Hát spanyolok, ezt tudom orvosolni. Nézzétek, nekem is van ilyenem. Tessék. Akkor ne vásárolgassunk egymástól. Pac, szia! Üdv a Maja Games csatornán, Victoria 3 játék. Jó, eszkalálódni fog a dolog. Én más nem követeltem, mint hogy redukáljam ugye az autonómiáját Belgiumnak. Akkor kiküldünk egy kisebb hadsereget, nem sokat. Egy mondjuk 16 000-et, bőven elegendő. Persze, hogy nincs generálisa, mert mi Amanónak lenne generálisa, ugye? Hát akkor mondjuk őt kiküldjük, mobilizáljuk, nem fogunk neki olyan plusz bónuszokat adni. Nem. És a mondó vagy? Nem. És legyen kedves erre a frontra jönni. Zucsli-bucsli, gyorsan odaérté. És már 100%-on full mobilisek. És ki is tört a belga háború. Elkezdjük itt egy kicsit rendbevágni a hűvéreseinket, hogy legyenek kedvesek most már úgy viselkedni, hogy azt mi szeretnénk. Jó, a főváros szeretnénk természetesen elfoglalni. Patrik, igen, van, természetesen van, úgymond több kora nincs, ez az iparosodás korát dolgozza fel ez a játék, több játékon keresztül van az, hogy vannak korok, a European Universalis 5 és 4 és társai, tehát visszamenve akár, dolgozzák fel, hogy a Crusader Kings dolgoz fel több 100 évet. Itt a Victoria 3 meg a Hearts of Iron 4, a Victoria 3 az a 100 évet iparosodáskor, a Hearts of Iron 4 meg a második világháborút dolgozza fel. Azelőtt például a European Universalis sorozat az meg 400 évet dolgoz föl, a reformációtól kezdve a 1492-es gyarmatosítások korának elindulásától kezdve a forradalmakig mindent, amit a történelemben lehet tanulni, helyjel közzel, majdhogy nem 100% pontossággal. Tehát a Paradox nagyon odafigyel arra, hogy történelem és élethű legyen maga a játéka. Na, közben egy technológiánk megvan. Mi fog jönni? A Modern Nursing, ami egy nagyon jó dolog, és már kattanunk is rá, hogy nekünk meglegyen a jobb tanítéceink majd a katonáknak. Igazán nincs mit. Na lássuk.
Mi újság van a frontokon? Itt püffögtetnek. Esélyük nincs. Na ez a hadsereg, ez meg se kottyan nekem, hála az égnek. Jó, ezt nyertük. Itt meg a cseh hadsereg az intézi a belga hadseregnek a maradékát. Supply Network. Ez mit jelent? Plusz 116. Ez lenne a kalózkodás? Mert ezt én még viszont nem... Mondom, én még nem próbáltam a kalózkodást. Hopika! Lengyel forradalmárok. Szeretnék, ha Lengyelországhoz csatlakoznának. Hát kérlek arásan, ez ekkora erővel nem fog működni, de szívesen várom a hőbörgéseket. Na, mit csinálnak itt a csehek? Ahogy látom, áttörik a belga keleti frontot is, tehát ebből különösebb problémánk nem lesz. Jó, na, a radikális mozgalom az már egy fokkal már komolyabb sztori. Mit szeretnétek? Miért hőbörögtök? Miért hőbörögtök? Meddig tud fölmenni? 78%-ig jelenleg, azt mondja. Ugye itt látjuk, hogy 78%-ig, azzal egyelőre akkor nem foglalkozunk. Jó. Azt a mindenségét is elröppent egy óra közbe. Tehát addig magyaráztam meg minden, hogy már elröppent egy óra. Na, akkor fejezzük be ezt a belga háborút, és a következő résszel folytatjuk valószínűleg az osztrákokkal. Valószínűleg, de majd még meglátjuk. No. Konrad Henkel generális. Légy oly kedves. Adjál neki. Köszönöm szépen. Úgy. Na, közben meg mik vannak? Lengyel leadership. Mit akartok? Lengyel akárki jönne. És akkor összekötik. Kössétek össze a kettőt, mit bánom én? Na, veled mi van? Egy újabb event. Ez egy ilyen karakter promotálási dolog, ez egy új dolog, ezzel még nem foglalkoztam túl sokat. De ez így ezt jelenti. Oké. De akkor legyen ez. Mert jelenleg ugye az arisztokrácia vezeti akkor is a dolgokat. Na. Köszönöm szépen. Belgium megadta magát. Milyen szép színe lett a belgáknak, milyen szép kis pénzösszegem lett hirtelen az a plusz 10k, mert hajlandó végre fizetni, hogy egyem az uzáját. Na végre. Mindjárt jobban néz ki a dolog. Na és akkor hát így ezt így szépen apránként akkor valószínűleg meg fogjuk csinálni. Na jó van, hölgyek, urak! Köszönöm az ajándékokat, Andrew, kifejezetten köszönöm neked az ajándékokat, nagyon köszönöm a lájkokat, az, hogy itt vagytok velem, legfőképpen az, hogy itt vagytok velem. Na, tartok egy 10 perc szünetet, és jövök vissza, indítom újra majd a következő élő adást, várlak vissza titeket oda is a legközelebbire, kb. Akkor 10 perc múlva. Na szusszanjatok ti is egyet, addig is lehetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!